mi utcánkban minden második házból lomisok laknak. Én nem ítélem el őket, hiszen velem még semmi rosszat nem tettek. Vannak olyan lomisok is, akik nagyon kedvesek, és vannak olyanok is, akik például nem szeretik, ha valaki alkudozik, vagy nem akar fizetni. Szerintem a lomisok nagyon jól keresnek. Régebben mi is csináltuk, de apukám valamilyen oknál fogva abba hagyta. Lehelyezkedni, érted? Szerintem ez nem jó, mert a város csak a lomiról ismert. Különböző tévécsatornákon mutatnak a devecseri használt cikkkereskedésről, de szerintem annyiból lenne a városnak rosszabb, ha megszűnne, mert nagyon szegény lenne, hisz ez sok embernek hoz pénzt. Néhány ismerős is csinálta ezt, de rájött, hogy ez nem jó, nem keres vele jól, és tovább nem folytatta ezt. Van, ahol jól hoz a konyhára, de van, ahol kevésbé. Szerintem sokkal jobb lenne, ha az emberek valami normális munkát találnának, és megszűnne a lomi. Én nem csinálnám soha. Sok ember gondolja azt, hogy ettől jobb lesz az élete, de aztán később rájön, hogy mégse jó ez a munka. Rengeteg fáradtsággal jár, de ezzel az emberek nem is törődnek, csak pénz legyen. Szóval vannak Magyarországnak elmaradottságai a cigánysági fejlesztése szempontjából. Vagy nem akarnak egyáltalán vele foglalkozni, mert hogyha valamit nagyon akarnának, akkor már... Mutat meg egy csomó cuccot. Tessék, ennyi az egész. Szóval van benne valamitől. Nem vagyok babonás, de van benne valami. Gondolatom a lomizásról. Szerintem sok embernek nyújt megélhetési lehetőséget, mert ha kimennek Ausztriába, a németek odaadják, ami nekik felesleges, és így be lehet hozni Magyarország. Gondolatom a lomizásról. Én azt gondolom, hogy a lomizás sok fáradalmat vesz igénybe, de ez megéri. Sok ember már meggazdagodott belőle. Ha nagy leszek, és meg lesz a jogsim, akkor én is lomizni szeretnék. Én szeretek kimenni lomizni, mert hosszú az út, és sok olyan dolgot kapok külföldön, ami nekem... Schuhen, Kleidung, Madame, Firhang, porcelán. Na? Porsche. Elviszik, megnézik mi. Mit német? Mi a És még nincs is elhasználva hátul is. Az oldala se kopott. Megvan hozzá a jack dugó minden? Nincs. Csak a papírok vannak meg hozzá. Hogy kell bekötni, egy gyári szám. Akkor mi ez itt? Tetsződő. Jótállási jegy. Akkor megcsináltassuk. Warte, madame, warte. Stopp, madame, haben Sie klein Sperrmüll? Altfarad, Rosemere, Reifen, Alufergen. Madame, Motorfahrrad. Neue Fahrrad, madame. Fahrrad. Van Autoreifen.
Most kapom. Az a jó benne, hogy nem csak Magyarországot látom, hanem Ausztriát is. Ha tudtam volna, hogy itt vagytok, be se jöttem volna. Na, itt a, hozd a mérlegem.